9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, jaj, bazd meg, sima jobb, 20 a sima bal, 500, 500 sima bal jön, hallasz vagy hangosítsa? Jó, így hallak. Sima bal, majd 70-re lassító, ott a lassító, sima bal hosszúval megyünk ki, 300 sima bal, 300 sima bal, 50-re sima jobb, majd 200-ra lassító, megint gyors lassító, 300, 300 jobb egy szigorú úton, jobb egy szigorú úton, 400, 400 sima bal, sima bal és 250-re lassító a fáknál, ott a lassító a fáknál, 70 sima jobb, és 150 bal 23 sima jobb, 150 bal 23 tő, és a 3-asat vedd csak tőre, bal 23, 3-as a tőre, és 70 bal 4 jön, belül gumis a bal 4, bal 4, belül gumi, 300, bal 4, 300, nagyon jó, 300 bal 2, fa alá, tempó, bal 2, fa alá, tempó, 70 sima jobb emel, és 80-ra jobb 3 jön, figyelj, jobb 3, szigorú, belül dobhat, 30 bal 2, úton, bal 2 úton, 50 sima jobb, 300, 302 bukkan, és bal 2 szigorú a végén, bal 2 jobbról szigorú, bal 2 jobbról szigorú, 70-re bal 4 jön, 70-re bal 4 belül gumi, bal 4 belül gumi. Nagyon jó, 100 sima jobb, 200 bal 1 jön, 200 bal 1, ott a bal 1, 150 utána, bal 1, menjél, 150 bukkan, és 50 bal 2 kurva szigorú erdőbe tőre, bal 2 szigorú erdőbe tőre, 200. 200 jobb 1 jön, jobb 1 és 200 megint. Jobb 1, 200 sima jobb hosszú jön, az egy sima jobb hosszú, és 50-re utána sima bal, és rajta lesz egy jobb 2 hosszú. 20 sima bal jön, aztán 20 jobb 1, és 20 bal 1. Jobb 1, bal 1, 20 bal 1, 20 sima jobb, 20 bal 1 tő, bal 1 tő, és bal 1 tő, 250. Nagyon jó, 250 sima jobb jön, sima jobb és 20 sima bal. Sima bal és 70 bal 4 szigorú féktávra, figyelj, mert 20-ra híd jön. Bal 4 szigorú féktáv, 20 híd. Ott a híd. Sima jobb és 50 bal 4 belül gumi, bal 4 belül gumi. 70 sima bal és 500. Na itt már az előző körben már láttuk a maxos autót. Lassító jön, gyors lassító. Sima bal hosszúval megyünk ki. 300. 300 sima bal, 50 sima jobb, és 200 a lassító. 200 a gyors lassító. 300. 300 jobb, egy szigorú úton, jobb egy szigorú úton, 400. Jobb egy szigorú úton, 400. 400 sima bal jön, sima bal, és utána 250-re gyors lassító a fáknál. Sima bal, és ott a lassító a fáknál, ott a lassító. 70 sima jobb, míg csúszik elméletileg, figyelj! 150 bal 20, ez a sima jobb csúszik, 150 bal 23, és a 3-ast vett tőre. Bal 23, 3-as tőre, és 70. 70-re bal 4 jön, bal 4 jön, és belül gumi. Bal 4, belül gumi. 300. 300 bal 2. Menekülnek el az emberek. Bal 2, fa alá, tempó.
bal 2, fa alá, tempó, nyomja. 70 sima jobb, emel. 80 jobb, 3, szigorú, belül dobhat, jobb 3, belül dobhat. 50 bal 2 jön, bal 2. 50 sima jobb, és 300. 302 bukkan, és bal 2 szigorú van a végén, figyeljél, bal 2 szigorú a végén, ott a bal 2, ott van, 50 jobb 4 jön, 50 jobb 4, belül gumi, jobb 4, 400, 400 sima bal, 400 sima bal, majd 300 sima bal, 300 bal 4, keresd a bal 4-et szűkre, szigorú. Szűkre, szigorú. 150, szigorú, szűkre. 150, jobb 6, lassan, jobb 6 szar. Jobb 6 szar, lassan. 100. Ez az. 100 sima jobb, a nyomba menjél. 50, 150, bal 3, kintről tőre, tempó. Bal 3, kintről tőre, tempó, 200. Nagyon jó. 200 sima bal, az egy sima bal, majd 400 sima, és 400 jobb 4, figyeljél, mert nagyon szigorú lesz, mert szűk. Jó, jobb 4, nagyon szigorú, mert szűk. Ott a jobb 4, 100-ra. 100, bal 3, szigorú, kicsit tőre, bal 3, szigorú, kicsit tőre. 300. 300 bukkan. 300 bukkan, utána figyeljél, 100 bukkan, bal lesz egy bal 2, és rajta lesz egy jobb 1. Bal 2, és rajta lesz egy jobb 1, aminek a vége dob. A jobb 1 vége dob, 250. 252-t bukkanunk, és utána 350-re lassítunk. Egy bukkan, még egy bukkan, és lassító van, ott van a 350-re, ott a lassító. 400. 400 bukkan, és 200-ra, utána figyelj, 200 közepét féked meg, mert jobb 6 jön belül gumis. 200 közepet fék, mert jobb 6, jobb 6. Ott a jobb 6, belül gumis. Jobb 6, 50-re. 50-re bal 24 jön, nagyon jó, bal 24, bal 24. 30-ra, ez az, 30-ra bal 5, bal 5, bal 5, itt a bal 5, 20-ra jobb 5, menj a fű közé majd. Ott a jobb 5, itt a jobb 5 a fű közé, és 80, de trucsis, Atya Úristen. 80 cél, és egyenesen menj át, itt a cél, egyenesen. Na, de jó, hogy nem volt ez az autó előttünk itt. Túlvállalni fölösleges.